So this recording is the first time I met Polly. Actually, not first time. First time I would play with him because I know him for many years, and I think he's one of the youngest and greatest talent in the Hungarian jazz musician world. Fantastic guitar player, and I'm very happy that he has a chance to make an album, and I'm very happy to be part of this album. The arranger who was writing the charts is named Kalman Ola, who is a fantastic musician, piano player, arranger, composer, and he did a fantastic job. We are in a very nice studio in Budapest, and the Budapest Jazz Orchestra is the big band who is on the recording. This is gonna be an amazing CD probably, because all good musicians, all great charts, great tunes, great playing from everybody, and we hope for a good selling. And it's not only a big band on this, there's also a string orchestra. So it's quite a big production, I must say. And I'm very proud to be a special guest on this recording as a saxophone player for 2 tracks at least. Justement, on parle maintenant de cet merveilleux enregistrement qui a été fait, qui vient de sortir, cette formidable CD avec Paul Lakatos, qui est une formidable guitariste, et il y a beaucoup d'artistes qui jouent sur cette CD. Justement, comme je suis violoniste, je pense que j'étais choisi d'abord parce qu'on est un très bon ami avec Paul, et deuxièmement, la pièce où je joue, le nom pour cette pièce s'appelle Django. Lui, c'est un guitariste extraordinaire mondialement, et je suis tellement content que j'ai eu la possibilité pour jouer cet enregistrement sur ce CD. Donc je vous souhaite beaucoup de santé pour écouter cet enregistrement, et beaucoup de bonheur. Donc voilà, beaucoup de santé pour tout le monde, et merci beaucoup. Lakatos Pali gyerekkori barátom, nagyon jó barátom, nagyon régóta muzsikálunk együtt, különböző klubokban játszottunk már, de lemezt még nem készítettünk közösen. Ez az első olyan lemez, ahol együtt játszunk, és ezen a lemezen én zongorázom is, én vagyok az egész lemeznek a hangszerelője is, és a zenei producere is. Pali számai mellett vannak rajta jazz standardek is, melyeket közösen raktunk össze. Ez egy nagyon nagy volumenű projekt, ami Magyarországon elég ritka, hogy ilyen nagyszabású projekteket csinálnak, és emiatt ez egy nagyon különleges lemez lesz. Úgy érzem, hogy a közönség számára is befogadható, ugyanakkor egy nagyon minőségi, magas színvonalú lemez lesz. Vannak rajta olyan vendégszólisták, világhírű zenészek, mint például Lakatos Tóni, aki 2 számmal közreműködik, illetve Balázs Elemér és Egri János. Balázs Elemér dobos, Egri János nagybőgös, akik az én együttesemben játszanak 23 éve, ez a Trio Midnight együttes. A Budapest Jazz Orchestra az egyik legkiválóbb big band Európában, úgy érzem. A Vonos zenekar is egy nagyon kiváló zenekar, Bújtor Balázs vezetésével. Kiváló énekesek vannak még, nem csak Pali fog énekelni a lemezen, ő is amellett, hogy kiváló gitáros, nagyon jól énekel is, hanem
Pali húga, Betty, és a Pali lánya Claudia, ők is kiváló, fantasztikus énekesek. I feel so lucky that I had the chance to collaborate with such a great musicians and arrangers and composers. One of the songs that I sang on the album, it's actually an authentic gypsy folk song, and we decided to do that because we are so proud who we are and our heritage, our culture. So Paul decided a long time ago that he wanted to rearrange the song and make it like almost like a standard, really. And my husband Dave Serini wrote the lyrics, which is great lyrics. The title of the song is Gypsy Don't You Cry For Me, and it came out beautifully. When you know that you don't have no place.